az ágyban, fülemben a fülhallgató, és hallgattam a zenét, teljesen megnyugodva a könyvre figyelve, belenyugodva abba, hogy ez az én szobám, de senki más nem jön be, a kistestvérem úgyis tévézik. Aztán természetesen nem vettem észre, ugyanis el voltam merülve a könyvben, a kistestvérem sunyi belopózott a szobába, kezében egy kis fakart, arcán ördögi mosoly, és rendetlenséget csinált. Levert a polcról mindent, a szekrényből kirángatta a ruhákat, aztán hozzám rohant, kirántotta a fülemből a fülhallgatót, és rám ordított. Persze nem volt az arca bedüllett, a szemei nem kék lettek, a szájából nem habzott semmi, de én így láttam, mert ő egy gonosz lélek. Mint egy kis vaddisznó, úgy üvöltött rám, utána szaladtam, de ő természetesen elrohant. Futott, futott, majd szinte elkaptam, kirángatott a hűtőből mindenféle ételt, rám dobta, csak úgy fortam a méregtől. Szinte elkaptam, de bebújt az ágy alá. Ekkor nem tudtam mit tenni, visszamentem a szobámba. Aztán megláttam a szörnyűséget. A szoba közepén a kis aranyhalom, Uszika, a földön hevert. Az akvárium összetört szilánkjai között. Én pedig nem tudtam, hogy mit tegyek. Átkoztam a kisöcsémet, bár meg se született volna. Uszika szeme kidüllett, szája nyitva volt. Olyan volt, mint egy partra vetett hal. Mert hogy egy partra vetett hal volt abban a helyzetben. Kiszaladtam a szobámból és kirántottam a kisöcsémet az ágy alól. Épp hogy azon voltam, hogy az ágyhoz kötözöm és megverem, de ekkor csengettek. Kinyitottam az ajtót. A szüleimet vettem észre. Mosolyogtak, aztán beléptek a házba. Arcukról a mosoly eltűnt, és rám nagyon mérgesen néztek. Nagyon mérgesen. A konyhában étel maradványok. A kisöcsém félig odakötözött karja az ágyhoz. Ezt mégis hogy magyarázod? Kérdezték tőlem. Hát én nem tudtam megmagyarázni. Ezért természetesen büntetésbe kerültem, és gondolom minden nagy testvér tudja, mindig a nagyokat büntetik meg. Lehet, hogy megérte, lehet, hogy nem. Minden esetre a kisöcsém megtanulta. Az én szobám, az én váram, csak az enyém.